hogyan lehet egy fogyókúra eredményes, de szenvedés nélkül, egészséges, lemondások nélkül, tartós, akaraterő nélkül? Gondolkozzunk egy kicsit józanul. Valószínűleg te is észrevetted már, hogy minden fogyókúra ugyanazt a 3 dolgot ajánlja. Egyél kevesebbet, mozog többet, legyen akaraterőd. Ezek szerint ahhoz, hogy valaki le tudjon fogyni, 3 dologra van szükség. Lemondásra, erőfeszítésre és akaraterőre. A tapasztalatok azonban egészen más képet mutatnak. Ha lemondással próbálunk megszabadulni a fölös kilóinktól, akkor veszteségként éljük meg azt, hogy lemondtunk a kedvenc ételeinkről. Ez a veszteség pedig állandó hiányérzetet okoz bennünk, ami pedig egy folyamatosan növekvő feszültséget hoz létre. Ez a feszültség pedig addig halmozódik bennünk, amíg valamilyen módot nem találunk a csillapítására. A másik probléma, ha a fogyókúrát és a súlyunkat csak egy folyamatos erőfeszítéssel tudjuk fenntartani, akkor az olyan helyzet, mintha egy lefelé tartó mozgólépcsőn próbálnánk feljutni. Abban a pillanatban, amikor megállunk, semmivé válnak az addigi erőfeszítéseink. Pedig ezeket az erőfeszítéseket a mindennapi teendőinken felül kell elvégeznünk, így nem csoda, ha a fogyókúrázók nagy része krónikus fáradtsággal és kiégéssel küzd. Rossz hír az is, hogy az akaraterő sem elég a lefogyáshoz, ugyanis az evéssel kapcsolatos szokásainkat és viselkedésünket nem az akaraterő, hanem az érzelmeink irányítják. Az érzelmeknek pedig nem könnyű parancsolni, igaz? Így aztán előfordul, hogy egy rossz napon, vagy amikor valamilyen negatív érzés keletkezik bennünk, egy rossz pillanatunkban, az érzelmek felülírják az akaraterővel meghozott döntést. De akkor mi a megoldás? Létezik egy forradalmian új módszer, amellyel szenvedések, lemondások, sőt akaraterő nélkül is tudsz tartós fogyást elérni. Ha kíváncsi vagy mi ez, egy videóban megmutatjuk neked. Tölts ki itt az alul látható űrlapot, és már küldjük is az ingyenes videót, amelyben elmondjuk a megoldást is. További információkat és érdekességeket olvashatsz weboldalunkon, a lefogyniboldogan.hu-n. Ha érdekel a megoldás, tégy egy lépést érte!